Nagyon örülök neki, hogy ennyien eljöttetek a mai előadásra, és különösképpen annak örülök, hogy nagyon sok jelenleg is volt mesorédiákunk is van itt. Másfél évvel ezelőtt tartott nekünk Zalányi Attila egy előadást Budapestről Hollywoodra címmel. Nem tudom, hogy hányan láttátok, vagy hányan voltatok esetleg jelen. Megteszitek, hogy felteszitek a kezeteket, akik láttátok? Ezt az ötletet szeretnénk ma folytatni. Köszönöm. Ezt az ötletet szeretnénk ma folytatni, és ma egy másik városba fog minket elkalandozolni ismét egy Attila, vagy nem szereti, ha Attilának hívjuk. Szalma Attila, aki jelenleg Vancouverben az NPC stúdiójában dolgozik. Át is adom neki a szót, fogadjatok szeretettel, és várjuk az izgalmas előadást. Köszönöm. Sziasztok, Szalma Attila vagyok, és igen, Vancouverben az NPC-nél dolgozom, mint Lead Environment TD. Ezt megpróbálom majd elmesélni, hogy ez körülbelül miről szól ez a munkakör. És tehát úgy néz neki az előadás. Először is tényleg az előbb mondtam, nem beszéltem soha ennyi ember előtt. Csak amikor hangmérnök voltam, és azt mondtam a mikrofonba, hogy 1-2. Úgyhogy, ja, kicsit gondolkodom mindig minden mondat előtt. Szóval 99-ben kezdtem el a Varga stúdióban. Igen, a lényeg az, hogy úgy próbálom elmondani most az önéletrajzomat végül is, mint hogyha egy interjúra mennék egy következő céghez. Vagy mondjuk, hogyha átmegyek a IMM-hez, mint Environment TD, és velem mondjuk a department vezető vagy a részlegvezető egy telefonos interjút vagy egy személyes interjút készít, akkor úgy próbálok fölépíteni az önéletrajzomat, hogy annak a bizonyos pozíciónak megfeleljen. Tehát nem rakom bele az összes munkámat, nem fogom most elmondani, hogy mit csináltam abban a 10 pár évben, hanem csak azok, amik fontosak azokhoz a pozíciókhoz. Tehát a kezdetek az a Varga stúdió volt, ott rajzfilmeket készítettünk, és ott kompozitor voltam, amit ott akkor kamerásnak hívtak, de igazából ez egy egyszerű kompozitálási folyamat, ahol egyszer megismerkedtem a szakmával. Onnantól egy barátomon keresztül, és ez nagyon fontos, tehát hogy így mindig barátokon keresztül mentem egyik stúdióban a másikba, a filmlaborba kerültem, ahol megismerkedtem egyáltalán, hogy a filmkészítés hogy készül. Tehát úgymond a Digital Intermediate Pipeline, hogy a filmből hogyan lesz beszkennelve, hogyan lesz az utómunka, hogyan készül, hogyan lesz az újból kiírva a filmre. És olyan szerencsés voltam, hogy kaptam egy kolorist képzést, egy 4 hónapos kolorist képzést egy kanadai emberkétől. Az azért nagyon sokat dobott a színlátásomon és az egész későbbi munkáimon. És az nagyon fontos, tehát mind a kompozit, mind a kolorist háttér nagyon fontos ahhoz a munkához, amit most csinálok. A következő ilyen nagyon fontos rész, amit megtanultam, az hát akkor még nem QBFX-nek hívták, de később QBFX lett, ugye egy elég komoly cég nőtte ki magát. És ott mint kompozitor kezdtem meg ilyen asszisztens, és ott láttam először projekciós setupot, tehát hogy amikor egy kamerából projektálnak egy megprintet, tehát egy festett képet valamilyen 3D-s objektumra, ott láttam értem először, hogy ez működik, és náluk dolgoztam jó pár évet. Utána elmentem és megnéztem milyen, hogyha élőfilmet készítenek, és átmentem a filmes oldalra, úgy értem, hogy ahol a forgatási helyszínre, és 3D-s prelizeket készítettem az Aragon című filmbe, ami nagyon fontos volt ahhoz, hogy gyorsan, nagyon-nagyon gyorsan, pár perc alatt akár egy layoutot, egy gyors rajzot, egy gyors pár fényképpel összerakva egy képet tudjál odarakni, amit a rendező megnéz, és elfogadja vagy nem fogadja el, és akkor dolgozol rajta tovább, de hogy nagyon gyorsan kell dolgozni, és ez nagyon fontos volt benne. Utána
És itt még a forgatási munkák között a fotózás jött elő. Kinn a forgatási helyszínen nagyon fontos, hogy mindig van egy kamera a kezünkben, és mindent lefotózunk, amit lehet, mert lehet, hogy később kell. Tehát mindenfajta fénybeállításokkal, mindenfajta lehetőségekkel. Lehet, hogy az jó lesz egy textúrára, lehet, hogy az jó lesz csak egy referenciának, akárminek. És azt ott tényleg mindig van a nyakunk, mindig kell egy fényképezőgépnek lenni a nyakunkban, és fényképezni mindent, amit lehet. Ezután igazából a következő fontos lépcső szakmailag az a UPP volt, az a Kelet-Európa azt hiszem legnagyobb utómunkacége, Prágában székel, és csinált egy magyar részleget, és ott kompozitor voltam másfél évig, azt hiszem. Nagyon sok olyan projektet csináltunk ott, ahol mint kompozitor mindent meg kellett oldani, és ez nagyon fontos volt benne, tehát majdnem egy ilyen generalist munkakör, ahol nekünk kellett Photoshopban megcsinálni a javításokat, mindent egyedül egy személybe kellett elvégezni. És innen mentem a Digic Pictures-hez, mint Shop TD, és ott igazából mindent, ami 3D animáció. Szóval a layout, hogy rendering, a lighting és projekciós setupok, ez minden ott tanultam meg, így igazán mondhatni, nem profi módon, de valahogy, hogy később ez még használható legyen, és utána mentem a Londonba az MPC-hez, ahol mint environment vettek föl, és ott dolgoztam majdnem egy évig, amikor is megkértek, hogy menjek át a Vancouveri részlegre, és ott már mint csapatvezető, tehát csoportvezető, mint lead environment TD dolgozom. Szóval kb. Így néz ki a szakmai önéletrajzom, hogy ha most elmegyek egy céghez és jelentkezem egy állásinterjúra, akkor kb. Így mondanám el, mert ezt kérdezik meg, hogy az önéletrajzom alapján mondjam el, mit csináltam eddig. Ezen kívül én nagyon-nagyon sok mindent csináltam, de az nem lényeges ebben a munkakörben. Mi is az a munkakör alapvetően? A Environment TD és én le fogom rövidíteni, DMP-nek fogom nevezni, az a Digital Matte Painting. Nem tudom, hogy tudtok olyat magyar megfelelőt ennek? Én nem nagyon tudok, ez digitális háttérfestésnek mondanám talán, de hogy igazából nem, az sem lenne jó, tehát hogy matte paintingnek fogom hívni. Ez egy nagyon... A matte painting az egy elég friss, úgymond egy 5-10 éves folyamat, mert régen ezt kézzel festették szépen a háttérre is, és úgy vették fel ugye a filmeket. Mivel a technika most már adott ahhoz, hogy ugyanazt a minőséget számítógépen is el tudják készíteni, ezért hát biztos, hogy több mint 10 év, de hát körülbelül olyan 15 éve alakult ki először, akkor elkezdték megspórolni azt, hogy ott a forgatási helyszínen kell óriási festményeket festeni, és ugye green screen előtt vették föl, és utána elkezdték számítógépen szépen behelyettesíteni a green screen helyett már digitálisan elkészített festményeket vagy miniatűröket. Na, a modern és mai formájának a matte paintnek, ennek elmondanám most így a technikai folyamatát. Hát, persze ez mindig cégenként eltérő, tehát hogy így minden cég kicsit másképp építi föl, hogy hogyan, de az alaplényeg az úgy néz ki, hogy van egy jelenet, amiből hiányzik valami, amit meg kell festeni, és ha a kamera mozog, akkor ezt valamilyen szinten vissza kell projektálni, és ugyanúgy mozgatni, ahogy a kamera mozog. Ebben ugye megspóroljuk azt, hogy egy képet festünk meg, viszont az egész jelenetben látható lesz a kamera mozgással együtt.
ugye itt vannak buktatók, hogy milyen a kameramozgás, meg hogy mire projektálunk vissza, meg hogy egyáltalán mit rakunk. Tehát de ez az alaplényege, ez határozza meg, hogy mai napig így kezdünk el egy jelenetet. Egy képet megfestünk, megnézzük, hogy néz ki ez kamerából, és utána technikán finomítjuk. Ezt a munkafázist ugye sok mindenre használjuk, például ugye, amit mondtam, a green screen, hogyha mondjuk meg van építve egy filmes, mondjuk vegyünk egy várat, általában megépítik olyan 3-4 méter magasig, és utána raknak ki egy kis zöld vásznak a tetejére, és onnantól kezdve minden digitálisan van hozzáépítve. Ez most már, tehát ez az, amire a legtöbbet használják az environment és a DMP részleget, hogy a egeret cseréljenek, akkor szét kell rombolni valamit. Tehát mondjuk itt a várat például félúton mondjuk bevették, és szét kell rombolni, akkor is meg kell festeni, hogyan nézzen ki. Nagyon sok retus munka van, majdnem minden filmben, és az is, akkor is sokszor egyszerűen ki kell festeni egy karaktert. Tehát van úgy, hogy van egy képkocka, azon rajta van egy karakter, és csak megkapjuk, és Photoshopban szépen kiretusáljuk, mint egy fényképet. És nagyon sokat használják ezt a részleget konceptkészítéssel is, tehát hogy nem tudják még, hogy hogyan nézzen ki. Tehát ez talán a legérdekesebb része a munkának, amikor így tényleg a supervisorokkal, rendezővel kell ötletelni, hogy na az a válasz hogyan dőljön össze, hogy nézzen ki, amikor össze van dőlve. És akkor ez alapján indul el a teljes VFX folyamat, hogy megfestünk egy összedőlt várat. Ugye ez a munkafolyamat 2 részből áll, vagy 2 ember végzi általában. Van a Matte Painter, és van az Environment TD, vagy Technical Director. A Matte Painter, ő tényleg egy festő, aki egy Photoshopban dolgozik, megadott anyagból. Ez azt jelenti, hogy fotókat használ, és a saját kezének a munkáját, és azokat az anyagokat, amiket a Environment TD biztosítani tud számára. Itt, de benne van nevében, tehát ő egy festő, tehát ő ezt csinálja, megkeresi a fotókat, amik jók ahhoz a jelenethez. Itt mondjuk várfotóról beszélgetünk, akkor fogok, fölmegyek az internetre, megnézem Angliát mondjuk, mert ott van egy csomó vár, ami nincs szétrombolva, és akkor megkeresek egy olyan várat, kivágom belőle azokat a részleteket, amik tetszenek, egy fotomontást készítek, és abból elkezdem összeépíteni az én kis váramot. És egy képen ezt a végén végre kidolgozva, elképesztő felbontásban, tehát így 15 000 pixelszer, 6 000 pixelben is akár elképesztő, hogy be lehessen kamerával zoomolni, de egy Photoshop fájlról beszélgetünk, tehát ez a dolga. Az ő munkájához nagyon, hát ugye mint festő, nagyon-nagyon sok különböző tudásokra van szükség. Ugye színismeretre, technikai ismeretekre itt a Photoshopot értem, tehát így teljesen képbe kell lenni, mert akármikor bele kell javítani, gyorsan kell dolgozni vele. Ugye festeni is tudni kell, ha már én nem tudok, de én csak összerakosgatom. Szerintem a legfontosabb a kompozitálási készség és a színismeret és a fotó. Tehát ha elkezdek egy jelenetet, akkor először is fölmegyek az internetre és végignézem a Google képeket, hogy arról a tárgyról, vagy arról a területről, amit le kell festeni, és egy napig más se csinál, csak nézem a képeket. És amikor találok egy jót, akkor azzal elkezdek dolgozni. Az a legfontosabb, hogy megnézzük a fényirányt, honnan jön, megnézzük azt, hogy körülbelül mit szeretnénk, és minden utána át lehet festeni természetesen kézzel, de az sose lesz olyan, mint hogyha találsz egy jó fotót.
Tehát azzal heteket lehet spórolni, hogyha találsz egy jó fotót, és vagy tudod, hogy mit szeretnél, és odamész és lefotózod. Tehát, hogy az a legjobb, csak nem mindig van az embernek lehetősége rá, de tehát a fotó a legfontosabb. És ebben, hogy digital matte painter, ebben benne is van, tehát úgy kell gondolkodni, hogy össze kell építeni több fotóból egy képet, és össze kell színhelyesen fényelni őket, de megpróbálni minél több eredeti fényképet használni, minél több részletet fényképből összerakni, mert akkor lesz a legrealisztikusabb a kép vége. A társmunkafázisa ugye az environment lead ennek a folyamatnak. Az environment lead így mindent megcsinál, hogy a matte painter dolgozni tudjon. Tehát ő a technikai háttere egy matte painternek. Ez egy ilyen generalist pozíció, mindent azt kell érteni. Egy kicsit. Egy kicsit tudni kell festeni, hogy ne kelljen mindig a matte paintert kérdezni, hogy létszes javítsd már ezt ki, akkor kell tudni kompozitálni, kell tudni 3D-ben modellezni, kell tudni textúrázni, és mindent kell tudni a kameraprojekciókról, hogy hogyan, és a kameramozgásokról. De az abszolút technikai, tehát ez egy technikai munkakör, az, hogy kiszolgálja a festőt munkájában, hogy ő minél kevesebb képkockából, minél kevesebb képből egy mozgóképet tudjon előállítani. Itt tényleg, amit itt kiemelnék még a technikai probléma megoldó képesség. Szóval, hogy itt ránézel egy jelenetre, és hogy hogyan lehet a legegyszerűbben megcsinálni, és a leggyorsabban. Ez nagyon fontos. És akkor vannak, hát én a harmadik csoportba tartozom, legalábbis itt az NPC-ben, én mind a kettőt csinálom egyedül. Én festek is, és én vagyok a jelenetnek a technikai háttere is. Hát ezt persze nagyon szeretik, mert ugye nem kell két embert alkalmazni. A másik, hogy tényleg gyorsabb. Tehát a kommunikáció ugye valamivel. És ez a jövő. Tehát hogy azt látom, hogy aki matte painternek tanul, annak meg kell tanulni a technikai hátteret, mert hogy elvárják már, és aki generalist, annak meg kell tanulni a Photoshopba festeni. Magyarországon sose festettem, tehát hogy az NPC-nél kezdtem el először. Próbáltam rajzolni a Varga stúdióban. Szóval ez a jövő, hogy megpróbálnak olyan szakembereket keresni külföldön erre a pozíciókörre, mert ez egy másik részlegen másképp, ott sokkal jobban keresnek olyan embert, aki egy dolgot tud, de nagyon. Environment lead-ként és matte painterként meg inkább egy nyílik és egy generalist pozíciót keresnek, aki mindent tud, egy picit, és gyors, és olcsó. Ami még jó abban, hogyha mind a két részlet kicsit így legalábbis egy közepesen értél, hogy nagyon-nagyon sokat tudsz segíteni magadnak. Tehát amikor mondjuk ezt a vár dolgot, van egy jelenetünk, egy várat kell benne, egy összevonolt várat kell benne megfesteni, amit nem nagyon tudunk, hogy hogyan nézzen ki. Először találunk egy olyan fényképet, amiben úgy már kb. Jól néz ki, ez tetszik nekünk, és akkor onnantól kezdve van egy alapunk, hogy mit szeretnénk látni körül a képen. Mivel hogy általában a kameramozgás az nem segíti a munkánkat, általában a kamera úgy fog mozogni, mint majd mutatok egy jelenetet, hogy közeledik például a várhoz. Az azt jelenti, hogy nekünk valamelyik ilyen szintig meg kell építeni 3D-ben azt a várat, mert különben egy lapot fogunk látni, ami közeledik, és nem lesz meg az élmény, a 3D-s élmény, nem lesz meg a filmélmény. És ezért a fénykép alapján én meg lemodellezem 3D-ben már a várnak az alapjait. Onnantól kezdve fogom és bevilágítom 3D-ben,
lámpákat, megpróbálom azt a színvilágot beállítani, ami a jelenethez kell. Az egészet nagy felbontásban fölépítek egy projekciós kamerát, ami egy pontból biztosan látszik az egész vár. Ebből kirendelem, amit tudok. Tehát, hogy tényleg így, ugye, amit éppen, mert ugye a textúra, ez nem textúráztam semmit, tehát ez szürkében van most minden, semmi extra, de megvannak a vonalaim, amit később Photoshopba meg tudok festeni. Tehát kirendelem abból a kamerából, amit beállítottam a projekciós kamerának, és onnantól kezdve Photoshopba addig festem, még jó nem lesz, amíg nem tetszik. Ez mondjuk a MPC-nél úgy néz ki, hogy naponta van általában, filmtől függ, de általában naponta vagy 2 naponta van egy moziteremben egy fél óra, amikor is a VFX supervisor, vagy a CG supervisor, tehát a technikai és a művészeti supervisorra megnézitek, hogy hogyan halad a jelenet. Elmondod, hogy mit csináltál, megnézitek, hogy halad, tetszik-e neki, vagy nem tetszik, jó irányba mész, vagy nem jó irányba mész. És akkor ott eldönti, hogy már az elejétől, hogy ez a vár, ez így tetszik, jól néz ki, utána elkezded a fényeket beállítani, akkor azt mondja, hogy igen, nem délután, inkább este, akkor átállítod, és akkor utána elkezded, amikor már kialakult a kép a supervisorba, és hogy mit szeretne látni, akkor elkezded festeni, mert utána már nehéz lesz megváltoztatni. És akkor itt tehát körülbelül ez a munkafolyamat, amit csinálunk. Ennek vannak, mármint ennek a technikának, tehát az, hogy egy képet festünk meg, ennek vannak előnyei és hátrányai. Ugye az előnyei az egyértelmű, hogy sokkal gyorsabb. A hátrányai, hát gyorsabb még, ami pont ezért, hogyha mondjuk, hogy nagyon gyorsan lehet változtatni az elején. Tehát egy napon belül akár egy teljesen új várat tudok nekik mutatni. Hiszen találok egy új fotót, azzal megint elkezdem, és akkor egy napon belül van egy teljesen más. A másik, hogy a többi filmes részleggel ellentétben egy kézben van a munka. Tehát nem kell 8 emberrel beszélgetni, külön egy modellezővel, külön egy textúrázóval, külön egy layoutossal, tehát hogy nem kell egy csapattal beszélgetni, ezeknek az összesnek van koordinátora is természetesen, és akkor igazából ez egy meetinget kell, tehát egy megbeszélést kell összehívni, hogy egyáltalán valami is változzon. És így lehet, hogy ez a megbeszélésen 30 ember lesz. Így, hogyha meg egy matte painterrel és egy environment TD-vel meg tudják oldani, akkor 2 emberrel kell beszélni, plusz egy koordinátorral, és akkor azok úgy elég gyorsan tudnak változtatni. Tehát ez nagyon-nagyon nagy előnye, és ezért próbálják stúdiók egyre jobban előtérbe helyezni ezt a részleget. Itt most az MPC-ben van talán a világ legnagyobb ilyen részlege, tehát úgy értve most jelen pillanatban, mert ők tényleg nagyon nyomják, hogy mert ez gondolom anyagilag is megéri nekik, tehát hogy az, hogy gyorsabb és egyszerűbb és kevesebb ember kell hozzá, és náluk nagyon kialakult ennek a csapatmunkája, hogy hogyan kellene hozzáállni, és ugye, hogyan lehet nagyon gyorsan dolgozni. A hátrányai, mert van elég sok hátránya is, hogy például amikor kész van, tehát úgy döntöttünk mi, hogy nekünk ez tetszik, most már a supervisor is fogadja el, akkor ha a supervisor azt mondja, egy kész vár, ami le van rombolva, hogy szeretném az egyik tornyát, lerombolt tornyát nem arra dőljön, hanem hátra dőljön, akkor neked újból kell festeni a teljes képet. Tehát míg hogyha ez az egész meg van textúrázva, és be van világítva 3D-ben, minden 3D-ben ott van, akkor igazából egy nap alatt tudnak rajta változtatni, és egy teljesen új képet létrehozni. Nekünk újból kell festeni mindent, nagyjából azon a részen. Tehát hogy azért nagyon fontos, hogy az elején
végig megbeszélni, hogy mit szeretnének, mert később a munkának a második, a harmadik harmadában már elképesztő nehéz és fájdalmas igazából újból festeni valamit, ami mondjuk úgy már tetszik. Tehát, hogy vannak olyan, és hát nem mindig lehet alkalmazni. Tehát vannak olyan kameramozgások, hogy vegyük mondjuk az Avatar, vagy éppen a Tintinben voltak ilyen elképesztő jó kameramozgások, amik így átmegy mindenen. Bemegy a széklába alá, nem tudom mi, abszolút alkalmazhatatlan a projekciós technika, amivel mindent körbejár a kamera, mindent meg kell festeni. Tehát mindent meg kell textúrázni, mindent meg kell építeni, ott nincs mese. Veta nem is nagyon használ environment design, tehát nincs. Ilyen részleg nem nagyon létezik náluk. Vannak webpainterek, de ők csak a egeket festik, és a háttér, mondjuk a nagyon messze hegyeket, egy-két dolgot. Biztos még sok minden másban, de nincs egy ilyen részlegük, ami csak ebben foglalkozna. A másik nagy negatívum, a hátránya, hogy az interakció más elemekkel. Tehát, hogyha ugye van ez a várunk, amit megfestettünk, van egy pár része, ami 3D-ben meg is van építve, mondjuk a fő elemei, de minden, amit ráfestettünk, az nincs ott a térben. És ezért, hogyha mondjuk füstöt kell, tehát később az effekt részlegnek füstöt, vagy mondjuk esőt, vagy havat, vagy akármilyen effektet, ami interaktál a modellel magával, az nem fog működni, hiszen a kapcsolási pontok nem működnek. Tehát erre sem alkalmas az ilyen jelenetekben, és ugyanez van például karakterrel, hogyha egy karakter végigmegy a szépen megfestett talajunkon, és nyomot hagy, akkor vagy minden lábnyomot megfestünk, és majd a kompozitor szépen összerakja, vagy nem használhatjuk ezt a technikát. Úgyhogy ez a hátránya körülbelül ennyit akartam mondani magáról a munkafázisról, amit csinálok. Annyi különbséggel, hogy ugye most csapatvezető vagyok, tehát lead, ami annyiból áll, hogy filmenként változó, hogy mekkora a csapat, ugye, hogy hány jelenet van, mondjuk 5 és 15 között, és az ő életüket koordinálom. Szóval körülbelül ennyit mondanék a environment és DMP részlegről. A végén lesznek, tehát így kérdezzetek majd a végén bátran, csak még egy rész van, azt szeretném még elmondani, hogy mi a fontos a külföldi munkavállalásnál, vagy én mit látok fontosnak, tehát ez nem tehát amit én gondolok, tehát biztos, hogy akárki, vagy bárki, aki kiment, és kint dolgozott nagy stúdióknál, mindenki mást fog mondani, hiszen más az élmény. De azért mi vagy sokat, akik kint dolgozunk, sokat beszélünk egymással, tehát azért van egy átfogó képen körülbelül, hogy mire kell odafigyelni, mit kell nézni, mi az, ami fontos. És erről van egy pár kérdésem is itt a mesélő oldaláról, úgyhogy ezt próbálok majd válaszolgatni. De amiről, tehát ahogy én kimentem Angliába, az szerintem egy normális példa. Tehát, hogy itthon dolgoztam, volt mondjuk ebben a szakmában legalább 5 éves tapasztalatom, és egy olyan cégnél dolgoztam, amit elfogadnak külföldön, ez a Digi Pictures. Tehát, hogyha azt mondta, hogy Digi Pictures-nél dolgoztam, akkor azt tudják, hogy ki, és elfogadják, mint referenciát. Nem sok ilyen van Magyarországon sajnos. Egy reklámügynökségnél dolgozol, akkor arra azt fogják mondani, hogy szép, nézzük meg a reeledet, de hogy igazából nem veszik referenciaértékűnek. És ez így egyszerű volt, tehát nekem nem volt abszolút nehéz. Tehát így elfogadják, fölvettek, kész. Tehát nincs, volt egy telefonos interjú, ennyi. Utána még több helyre volt ugye ilyen telefonos interjú megbeszélésem, és akkor abból kialakult egy rutin, hogy ez hogy működik.
kinti cégek, főleg a nagy cégek, nagyon nagy a fluktuáció általában bizonyos, tehát a váltása, az emberek folyamatosan jönnek-mennek. Ezért ez nekünk jó, mert ugye folyamatosan kell nekik új ember is, meg üresedések vannak, főleg most ugye gondolom olvassátok, hogy ugye az anyagi háttere is az utómunkának kezd változni, én azt mondanám, nem biztos, hogy rossz irányba, csak hogy változik, ezért próbálnak költséget csökkenteni. Persze ez ugye a munkafolyamatnak a nagy része emberi tényező, tehát abból próbálnak levágni, ha lehet, és ezért fölvenni olyan embereket, akik olcsóbbak. Tehát innen Magyarországról elindulni külföldre nagyon nehéz, tehát nem tudom azt mondani, hogy könnyű. Tehát, és azért vártam ennyit, hogy tehát kimentem volna én már 2002-ben is. Nem tudtam volna. És mert egyrészt, hogy senki nem is mondta el, hogy mit kell keresni, meg azt, hogy nem volt olyan hátterem, amivel azt tudtam volna mondani, hogy na, ezt el tudom adni külföldön. Ami nagyon fontos, ha kerestek, egyáltalán, hogy gondolkoztok ebben, ugye, ami mindenhova kell, egy showreel és egy önéletrajz. Ezt most tudtam meg, ez tök jó, hogy küldtem valakinek egy önéletrajzot, hogy az életkort ne írjátok be. Mert hogy ez például a kanadaiaknak ciki a HRS-nek, hogy tudja az életkort. Az a lényeg, hogy azt írjátok be, amiről tudtok beszélni. Mert az interjún 2 dolgot fognak végigkérdezni, a reeledet és az önéletrajzodat. És erről folyamatosan kell tudni beszélni. Ugyanúgy, hogy az elkezdtem az elején, végigmondom, hogy hol dolgoztam, és ott mit csináltam, és a reellel kapcsolatban meg minden egyes jelenetben elmondom, hogy mit csináltam, mi volt a munkafázis, amiben dolgoztam. Hiszen egy jelenetben, mondjuk megmutatok egyet, az nagyon sok ember dolgozik rajta, tehát akármit behazudhatok igazából. És hogyha viszont el tudod mondani, hogy mit csináltál benne, akkor így egyből elviszi. Tehát, hogy így tényleg tudni kell pontosan, és bele is fognak kérdezni. És arról folyamatosan kell tudni beszélni. Tehát a reelben minden egyes, és ezt gyakorolni kell, tényleg nem egymásképp, valakivel tényleg kikérdez folyamatosan. Angolul, hogy minden egyes jelenetről mondjál mindent, ami eszedbe jut arról. És ez lehet akár poén is, tehát itt legyen valami sztori is benne, de hogy az a lényeg, hogy beszélni tudjál róla. Tehát az interjú az általában erről a kettőről szól. Őket sok minden nem érdekli. Az, hogy van egy múltad, hogy azt tényleg te csináltad-e, hogy tudsz-e beszélni, tudsz-e kommunikálni, és utána majd egyszer, ha ez mind tetszik nekik, akkor majd küldenek egy levelet, hogy akkor most beszélhetünk pénzről. De hogy eddig így biztos, hogy semmi. Tehát ez az alap. Hát én ezt elég lazán szoktam ezeket az interjúkat megcsinálni, mert mindig valahogy a rossz időben jönnek. És volt egy ilyen sztori, hogy volt egy Barcelona meccs a tavalyi BL döntő környékén, a negyeddöntő, és Londonban ültem egy pubban, amikor is a Image Engine-től, ami egy kanadai cég, egy Lighting TV állásra jelentkeztem, és mondtam nekik, hogy ne akkor hívjanak természetesen, tehát akkor hívtak. Úgyhogy a pubban azt a félórás interjút, miközben gólöröm, mert 2 gól volt persze természetesen fél óra alatt, és úgy közben, és ezzel őket nem zavarta. Tehát röhögtek rajta, azt se tudják, mi az a foci. Tehát tényleg, hogy így fogalmuk sem volt róla, azt se tudták, mi az a... Tényleg, de ez nem zavarta őket, és fölvettek. Tehát, hogy így nem ez volt a döntő. Az volt a döntő dolog, hogy el tudtam beszélni úgy, hogy közben engem is zavart, ugye, hogy körülöttem ugrálnak és üvöltöznek, de nem tudom, meg biztos az, hogy volt bennem már egy sör és egy kicsit hozzá. De hogy tényleg nagyon fontos az, hogy tudjál beszélni az interjún, és ezt lehet gyakorolni. Tehát ez nem
ez nem egy olyan dolog, amit így elsőre meg tudsz csinálni. Tehát ezt ki kell gyakorolni, hogy amit most csinálok, így végigbeszélem az önéletrajzomat, és elmondom a rélemet, hogy mi van a képen, és mit csináltam benne. A reelről nagyon fontos 2 perc, maximum inkább csinálj 2 reelt. Amilyen munkára jelentkezzel, arra csináld meg az önéletrajzot és a reelt. Csinálj inkább, tehát mert ha azt látják, hogy te mindenhez értesz, akkor nem fognak fölvenni. Mert nem látják benne azt, hogy te ezt a pozíciót szeretnéd csinálni. Kivéve, hogy te generalistnak akarnak fölvenni, mert akkor van értelme, hogy mindenhez értesz. De hogy próbáld meg összpontosítani arra, hogy mit szeretnél csinálni, és az a pozíció mivel jár. És arról beszélni, és tehát, hogy ne essen szét az önéletrajzot. Az legyen benne, ami ahhoz a pozícióhoz kell, arról tudjál beszélni. Ha kérdeznek másról, akkor válaszolsz persze, de hogy úgyse fognak. A nőket az érdekel, hogy ez a pozícióhoz megvan a tudásod és a tapasztalatod. A reel ugyanez a reellel kapcsolatban. Azok legyenek benne, ami ahhoz a pozícióhoz a legjobb, amit csináltál. És az első 3 snittben legyen benne a legjobb. Utána 2 perc maximum, tehát hogy annál hosszabb, senki nem fog megnézni 30 másodpercnél többet abból a reelből, amit csinálsz. Csak a barátaid. Az érdekel, hogy az első 3 snittben legyen egy olyan, amiről elbeszélgettek majd, és jól néz ki. Úgyhogy ez a 2 legfontosabb, amivel el lehet indulni. Enélkül nagyon nehéz elindulni. Sajnos Magyarországon ugye nem nagyon van múltja, csak nagyon nehéz kivitelezni, hogy legyenek projektfilmek. Mivel ha nem kaptok munkát egy stúdiónál, aminek van múltja és elismertsége, és tudtok olyan jeleneteken dolgozni, amit ugye bele tudtok rakni a showrilletekbe, akkor kell csinálni magatoknak. És az tök mindegy, hogy az abból film lett, vagy nem lett film, látszol rajta, hogy jól néz ki. És akkor azt bele tudjátok venni. Ez a hobbi munka kategória, meg kell csinálni, időt kell vele szánni, össze kell állni többen, és csinálni, hogy egyáltalán hogy meg tudjatok jelenni valamivel. Itt és akkor még miután, hogyha tényleg azt mondom, nem könnyű, tehát hogy ez a 2 nélkül elképesztően nehéz kint munkát találni. Tehát én senkinek nem mondom azt, hogy menjen ki Londonba, és majd ott valamit talál. Ha nincs kapcsolatod, és nem leveleztél legalább valamit, akkor csak a pénzed fog menni vele. Nagyon drága London, tehát hogy így nagyon sok pénzet fog elmenni. De lehet találni munkát, tehát 100-szor annyi munka van, mint Budapesten, nagyságrendileg. Tehát, hogy van, csak nagyon nehéz bekerülni. Megpróbáltam ezekre a kérdésekre válaszolni, hogy például mi a különbség ugye a nemzetközi stúdió és a hazai között. Attól függ, melyik nemzetközi stúdió, meg melyik hazai, a Digital Pictures és akármelyik külföldi stúdió között nincs különbség. Tehát, hogy csak az egyik, csak 3D animációval foglalkozik, a másik meg filmmel is. Egy magyar kis reklámstúdió és egy angol kis reklámstúdió között semmi különbség nincs. Tehát ugyanúgy 24 órában fogsz dolgozni, amikor leadás van, ugyanúgy lehet, hogy nem lesz munkád 2 hónapig, tehát, hogy így tök ugyanaz. Ahol vannak különbségek, az, hogy nálunk nincs ezek az óriási stúdiók, mint a NPC, vagy a Beta, vagy a Cinesa, hát most kicsit, de hogy szóval ezek nincsenek meg, ahol amikor kimentem az NPC-hez, 740 ember dolgozott ott csak a londoni részlegen. Tehát, hogy egy év után egy csomó ember volt, akikről a folyosón találkoztam, most nem tudom ki ő. Tehát, hogy nem is láttam még. Tehát olyan, mint az utcán mentél volna. És
ennyi a különbség, itt nagyon nehéz kommunikálni, tehát ilyen szempontból ezekben a stúdiókban, hogy megszokni, azt kell egy fél év, mire az ember megszokja, hogy ismeretlen emberekkel kell a munkáról beszélgetni, és nem azokról a megszokott emberekkel, ami mondjuk Magyarországon, hogy mindig ugyanazokról az emberekkel beszélsz a munkáról. Miben más a munkát keresni? Hát az, hogy szerintem semmiben, nincs különbség a munkakeresésben sem kint. Ami nagyon fontos, hogyha van az embernek egy önéletrajza és egy írja, azt 3 havonta mindenhova elküldi. Tök mindegy, mindenhova, tehát minden céghez. Lehet, hogy nem akarok ott dolgozni, de elküldöm, hát ha. Tehát, hogy és minden 3 hónapban, mert hogy ki fogják dobni. Tehát, hogy így nem fognak. Tehát, mert az úgy alak, hogy a HRS, ugye az kedvenceim, tehát a HRS az kijön egy ilyen ukász, hogy föl kéne lenni kompozitorokat, mondjuk 30-at. És akkor így úristen, 30 kompozitor, úristen, honnan francból szerzünk 30 kompozitort? Most írt egy csác, jó, vegyük föl gyorsan. De abszolút, tehát hogy ez így működő koncepció, ha nem a kocsmába vesznek föl, akkor ott így egy ilyen lehetőség. Mennyire nehéz kint munkát találni? Nagyon. Tehát tényleg így. Most nem tudok olyat mondani, hogy ott aztán kimegy valaki, és kapcsolatok és egy jó háttér nélkül gyorsan talál munkát. Ugyanolyan vannak kint olyan cégek, mint a Mesavé, ez is egy lehetőség, a megfizethetetlen kategória, és nem biztosítanak munkát. Maximum annyiban, hogy angolokkal fogsz beszélgetni, de hogy nem biztosít munkát. Ugyanúgy, hogy kimész és munkát, mondjuk érdemes keresni, lehet, hogy tehát a legfontosabb a szerencse, tehát mindig, de hogy majdnem mindent le lehet itthonról levelezni, és itthonról telefonálni. Angliában nem kell semmilyen munkavállalási engedély, sehol ugye Európában most már, úgyhogy ez nem probléma. Még az is belefér, hogy kiugrasz egy interjúra. Tehát ez bele kell, hogy férjen, tehát ennyinek bele kell, hogy férjen, hogyha kérik. De hogy igazából majdnem mindent meg lehet csinálni. És nem is várják el, hogy ott legyél, hogyha nekik kell az ember és kell. Annyira még, hogy mi a különbség például Vancouver és London között. Szakmailag nekem annyi különbség volt, hogy egy kisebb stúdióba kerültem át egy nagyobbból. Tehát, hogy mondjuk a 700 fősbe egy 300 fősbe, és ez nekem nagyon jó volt, nagyon jó érzés volt, hogy tényleg ott így egy-két hónapon belül ismertem a fontosabb embereket, fontosabb munkaköröket, és tudtam kommunikálni nem csak e-mailen, és ilyen tényleg csak levelezésben, hanem mindenkivel oda tudtam menni személy szerint, és meg tudtam kérdezni. Ez nagyon jó volt, meg Vancouver maga a városa sokkal nyugodtabb a munkatempó. London ez egy őrület. Tehát ott azért is megküzdesz, hogy bemenjen dolgozni. Tehát mire odaérsz, már leizzadsz. Tehát, hogy és akkor tehát az a menetel katasztrófa. De hogy Vancouverben nagyon-nagyon nyugodt az, ott meg el lehet pustulni. Sokat kell próbálkozni, és folyamatosan nézni a fórumokat, informálódni, hogy mely stúdió mit keres. Folyamatosan lehet ezt látni, vannak ezek a munkakereső fórumok, ott tényleg azokon keresztül lehet látni, hogy ki mit keres éppen. És hogyha az éppen az, amit te is szeretnél csinálni, akkor egyből látod, hogy hol van hiány emberből. És ez egyre inkább ilyen lesz, egyre inkább ebben az irányba változik a jövőben, hogy mozogni kell, tehát nem lehet megélni egy városból. Szabadúszó, ez munkakör, ez azt jelenti, hogy ahol van munka, oda megyünk. Mint a jó cirkuszos, ahol éppen cirkusznak kell lennie, ahol viszem a sátrat, fölépítem és csinálom. Egy nagyon fontos dolog, amit szeretnénk megemlíteni, az az, hogy mennyire fontos az, hogyha már egy helyen dolgozol, egy munkahelyen, hogy a kollégákkal és a többi
szakember, aki lehet, hogy nem egy helyen dolgozol, hogy azzal a kommunikáció, a hálózatépítés. Tehát, hogy én minden munkahelyen, tehát, hogy igen, azt még nem mondtam el, hogy ha valaki ott dolgozik a stúdióban, ahol te szeretnél menni, és csak annyit mond, hogy ja, ismerem a csávót, az többet jelent, mint a rír. De tényleg, szóval az azt jelenti, hogy valaki vállalja valamilyen szinten a felelősséget. És én így kerültem majdnem minden munkakörbe, amit elvégeztem eddig, vagy ahol dolgoztam. Tehát a filmlaborba így kerültem, a Cube-ba így kerültem, a Digic Pictures-hez így kerültem, hogy valaki a haverjaim, ismerőseim vagy régi munkatársaim közül segítette. Tehát ez nagyon fontos, hogy ez megmaradjon. Sörözni kell olykor, aki ebben a szakmában dolgozik, és megbeszélni, hogy mi történik. És ez mondjuk Angliában minden pénteken kötelező. Tehát, hogy, és ez cégen belül, és akkor minden csütörtökön, amikor az össznépi, amikor az összes cégből oda jönnek. Ott mondjuk egyszerűbben a szobóban ott dolgoznak, ott van az összes utómunkastúdió, és akkor így mindenkinek megvan a kocsmája, és akkor így szépen átmentek. És ez nem jelenti azt, hogy mindenki megiszik 8 sört, hanem egy sört, és meg informálódsz. Tehát, hogy egyáltalán én nagyon sok embert láttam, akit ott vettek föl munkára. De tényleg az volt, hogy ja, nem dolgozol? Most veszünk föl 4 embert, nem jössz? Tehát ennyi. Tudták, hogy hol, tudtam, hogy megvan a múltja, ismerte, dolgozott már vele, kész, ennyi. Nem kell több. Úgyhogy ez talán az egyik legfontosabb kint, hogy a hálózatépítés, hogy ismerjenek. Ez többet ér, mint akármi. Ez többet ér, mint akármelyik jelent, amit megcsináltál. Mert hogy emlékeznek rád, hogy jól csináltad, vagy emlékeznek rád, nagyon rosszul, de hát akkor bukta. Tehát, de tényleg ez nagyon fontos. Úgyhogy föl is kérnék mindenkit majd, hogyha vége van az előadásnak, akkor együtt, akinek van kedve, akkor elmennénk inni egy sört. Úgyhogy akinek van kedve csatlakozni, azt így nagyon örülnék, hogy közösen ezt így megteremtsük Magyarországon. Ja, egy trailert megmutatni, igen. Megmutatom az egészet először, és talán megmutatom, melyik jelenetet csináltam. Akane yute, keosu, makia, no taiga, utiae. Why are you talking to that horse? Why am I covered in dirt? I buried you. Why am I alive? Eight men rode into canyon. I dug 7 graves. Horse says you are a spirit walker. A man who has been to the other side and returned. A man who cannot be killed in battle. Something very wrong with that horse. If we ride together, we ride for justice. Justice is what I seek, Kimosabe. People think you are dead. Better to stay that way. You want me to wear a mask? There'll come a time when good man must wear mask. All right. Let's do this.
és ebben. Nagyon jó példája annak, hogy ez egy western film, tehát úgy gondolom, hogy nincs benne VFX. Na most ez a jelenet, ebben semmi nincs az eredeti forgatóanyagból, csak a kameramozgás. Tehát tetszett nekik a kameramozgás, és újból kellett építeni az egészet. Tehát ez egy festett, az egész szikla az festett, darabokból van összerakva. Az összes szikla tehát az összes hátsó réteg külön képekből van összerakva, és ez a jobb oldali rész, meg a közelebbi szikla és a jobb oldali szikla az meg is van modellezve, és úgy van visszafestve. Tehát ez az egész, ezt az egész snittet, hát nem egyedül csináltam, persze, tehát hogy így a több részben segítettek, és ugye volt kompozitor benne, de ebben nincs semmilyen igazi 3D-s munkafázis. Tehát ezt projekciókkal és matte-paint-tel van megoldva az egész jelenet. Nincs benne semmilyen asset munka, tehát nincs textúrázva, fölúgézva semmi. Ez így, ahogy van, matte-paint és projekció. Egy hónap. Tehát a nullától körülbelül. Mire a elején elkezded és tetszik neki, hogy nézzen ki, tehát hogyan álljon össze, és akkor utána mire ezt végigfestett. Többet mást is kell csinálni közben, tehát nem egy hónapig egy jelentem, de hogy ez így kb. Ennyi. A előző snit, azt a kollégám csinálta, a festést, és egy másik kollégám a technikai részét, hát az szerintem az ilyen elképesztő brutál. Tehát ez is ugyanabban a technikával megcsinálva, ez simán festve van darabokból, az egész snit. Ebben egyedül az ember volt használva az eredeti jelenetből, semmi más. Tehát idáig lehet eljutni, és azért is szeretik a modern mostani filmkészítésben, mert el lehet jutni idáig úgy, hogy közben változtatják folyamatosan, és új képet kapnak ahhoz képest, amit fölvettek eredetileg a kamerában.